A Geru a problémás homlokzatok szakértője. 1988 óta kiváló minőségű homlokzati bevonatokra specializálódott. Kezd korosodni a homlokzata? A légszennyező anyagok és az időjárás hatásai elkerülhetetlenül megterhelik a homlokzatot. Az évek során nem csak csúnya lesz, hanem a homlokzatokra jellemző problémák is fellépnek. Fokozott vízfelvétel, alga és gombafoltok, repedések a vakolaton, sőt végül egész vakolatdarabok leválása. Így a homlokzat egyre inkább elveszíti védelmi funkcióját. Minél előre haladottabb a károsodás, annál valószínűbb, hogy a homlokzatot teljesen újra kell vakolni. Ez gyakran hatalmas anyagi ráfordítással jár. Ne várjon addig! Mi tökéletes megoldást kínálunk az ön számára. Kímélje pénztárcáját és védje meg otthonát időben. Először megtisztítjuk a homlokzatot a pórusokig, magas nyomással, vegyi anyagok nélkül. Minden repedést szakszerűen kijavítunk. A sérült részeket újra bevakoljuk. Ezt követi az egyénileg szükséges bevonatépítés a professzionális Gerulan Alchemilla Pearl bevonatunkkal. Problémát jelent, hogy a vakolatfelület már nem rendelkezik megfelelő védelemmel a behatoló nedvesség és a légszennyező anyagok ellen. A vakolat már nem tudja betölteni az épület védő funkcióját. Vízzel telítődik, a hőszigetelés romlik, és az agyzat szilárdsága szenved. Ez algák, gombák, repedések és lepattogzások fellépését eredményezi. A tisztítási és javítási munkálatok után a Gerulan Alchemilla Pearl professzionális homlokzatbevonat jelenti a megoldást. Maximális, hosszantartó védelmet nyújt. A homlokzat száraz és tiszta marad, ugyanakkor a bevonat rendkívül légáteresztő. A vízgőz távozni tud az épület belsejéből kifelé. Ez ideális az épületfizika szempontjából és fontos a jó beltéri klíma érdekében. Az eredmény egy nagyon jó minőségű és szép homlokzat. Optimális védelmet nyújt és tartósan száraz és tiszta marad. Egyébként a száraz homlokzatoknak kisebb a hővesztesége, ezért csökkentik a fűtési költségeket. Válassza ki a kívánt színt, majd kérje a homlokzat anyagának felmérését és egy kötelező érvényű fix árajánlat készítését. Védje otthonát és pénztárcáját, és őrizze meg otthona értékét a Geru homlokzati szakemberei által készített professzionális Gerulan Alchemilla Pearl homlokzatbevonattal. Használja ki 1988 óta szerzett tapasztalatainkat!